Gabika ott van írva. Zsákoma! Írjátok meg kommentben, hogy szerintetek ez mi volt. Milyen lény lehetett. De nem üdött. Ott marad. Nem beszélsz rá? Mennyi? Most... Geci! Ne szafalusi. Beteszem a ház. Gabi. Vigyel. De úgy csak az tévé látszódjon. Milyen tévé? Képen. Anyádom! Hát szerezzél valamit. Jó van, hát halára kínzom magam. Falusíted meg elkész. Nagyon! Menjél ott! Nem lehet eldobni. De vaskolam őt van meg. Mindjárt már kifrissít. Gabika. Elég jó. Gabika. Ott van. Hogy csináltad így? Így jó. Na, csak így bárhogy vehetted. Ezt majd úgy is csinálod. Újraéledés. Vagy. Nem tudsz én ne dörpoltál. Ha. Ide fogok elbújni, jó? Nem teszi. De leteszi. És meghalt. És miért ilyen ijesztő, nem értem. Geci. A faszom. Az falu. Szerintünk olyan 10 perces lesz a videó. Majd még úgy is folytassuk. Írjátok meg kommentbe, ki tud jobban, én vagy Jancsika. De csak meg kell nézni, hogy tudunk harcolni. Úgyhogy ez még nem ér. Meg kell ölnöd valakit benne. Hát végig jön a szörny. Szörny. Ezek mi? Még? Hol? Háj! Hátulról bekapottál. Látom, hogy nyúlik át. Háj, geci. Nem tudom. Jön hátulról. Fordulj hátra, hogy nézzék meg! Vagyis nem kell. Csak nincsen ott. Jaj, most már ott van. Nem tudtam, hogy... Nem haltam meg. Nem haltam meg. Egy utolsó meghalsz.
Ott van át. De szép. De még kacag. De nem jön ki. Nem bír kijönni. Mama, nem föleljél el! Majd nézzem. Ha még menjen egy kicsit, Jancsi. 6 perc. 10. Szépen megy a videó. Van ilyen kolosszál. Várjatok, bejebb jövök. Ez a 1-0-0-0-1. Emlékszem, amikor Robloxban volt 1-0-6-0-0. Mi volt a teljesen? Mit? 1-0-6-6-6. 3-6-1-0. Perc. Gabika játszik, azt ne felejtsük el. Nem megy be! Nem adom meg! Megalom a vasból. Jancsikának csak szív. Hát így lehet a legkönnyebb. Nem jön ide. Ez komolyan hülye. Hát el kell fogni. Ez komolyan hülye. Gyere, koma! Steve. Alig van élet. Meghalt! Ugye miért? De szép az a nap. Gabika, csináld már! A 8 perc, 28. Még várjuk. Még kell 2 perc. Kidobja. Kampány! Ha. Még 1 perc. Úgy legyilkolót kérdezik. Gyere ide! Ha nem kapod, Jó, gyors. szívja! Ami nekem lehetetlen, az Gabikának lehetőség. Ges. Jó ös mondtál!